A KNH férfi kézilabda liga 14. fordulójában Hedo Bébreun Gyöngyös OTP Bank Pik Szeged 35-33. Köszöntöm a mérkőzés után a sajtótájékoztató résztvevőit, és először a vendégeket szeretném értékelésre kérni. Kárpáti Krisztián vezetőedzőt, aki ritkán van abban a helyzetben, hogy a hazai NB1-ben vereség után kelljen nyilatkoznia. Ma mi lehetett ennek az oka, hogy értékeled a találkozót? Jó estét kívánok mindenkinek! Először is szeretnék gratulálni a hazai csapatnak, hiszen fantasztikusan játszottak egy nagyon jó atmoszférában. Én azt gondolom, hogy mindent beletettek ebbe a mérkőzésbe, és meg kell hajolni ezelőtt, hiszen pillanatig sem gondolom azt, hogy érdemtelenül nyertek a mai napon. Az öltözőben három dolgot mondta a főnök. Az első része az az, hogy nyilván ilyenkor megmutatkozik az, hogyha december 7-től mostanáig nem tudunk együtt készülni, és ez egy csapatjáték, tehát hiába vannak papíron jobb játékosaink, mint a Gyöngyösnek, ezt ugye a 40-20-asra ki kell tenni, és ez egy csapatjátékról szólt, amiben ma a hazai csapat felülült minket. Nem szeretném felmenteni egy pillanatig se a játékosaimat, hiszen azért játszanak a válogatottban több mint 10, meg azért voltak az Európa-bajnokságon, hogy az itthoni küzdelmekben is bebizonyítsák azt, hogy ők oda valók. De ettől függetlenül nyilván nagyon nehéz volt, tudtuk, hogy nehéz lesz, hiszen különböző edzettségi állapotban jöttek vissza, nem tudtunk együtt készülni, rövid időszak volt arra, hogy készüljünk a Gyöngyös ellen. Mégis azt gondolom, hogy elvárható lett volna az, hogyha nehezen is, de megfordítsuk ezt a mai találkozót. A második részéről nem igazán szeretnék beszélni, mert azt gondolom, hogy az nem idevaló. Kicsit úgy éreztem, hogy voltak olyan időszakok, amikor összességében a Gyöngyös hazai pályán érezhette magát, de vissza kell nézni ezeket a jeleneteket, de nem szeretném még véletlenül is erre fogni a dolgokat. Tényleg gratulálok a Gyöngyösnek, kiválóan játszottak támadásba is, hiszen előttek 35 volt nekünk. Nekünk a védekezés összecsiszolása a következő időszakban nagyon fontos lesz, hiszen talán ebben a részében látszódott a leginkább, hogy deficitünk van az elmúlt két hónap miatt. Szeretnék tovább sok sikert kívánni a hazai csapatnak a folytatásra, és hogy érjék el a tervezett célokat. Szimpatikus volt mondani, ahogy küzdöttek és játszottak. Gratulálok Bíró Balázs kollégának, nagyszerűen felkészítette a csapatát velünk. Köszönjük szépen az értékelést, folytassuk a vendégek válogatott átlövőjével, Bodó Rihárddal. A pályáról hogyan nézett ki ez a találkozó? Azt láttuk, hogy borzasztó nagy küzdelem zajlott, különösen a végjátékban, amikor már szorossá is vált a mérkőzés. Hogyan éltétek meg, szerinted mi hiányozhatott a sikerhez? Gratulálok én is a Gyöngyösnek, ahogy a Krisztián elmondta, én sem szeretnék, vagy szeretek okokat keresni meccs után, hogy ő nem fújta be ezt, vagy így fújta be, vagy miért eladta, vagy nem lőtte be. Két éve is azt hiszem ugyanilyen helyzetben voltunk, ugyanilyen meccset játszottunk, ugyanilyen nyilvánatokból jöttünk vissza. Ugyanúgy én ültem itt akkor is a sajton. Nem egyszerű, tényleg 8 meccset, vagy 9 meccset, nem is tudom, miért játszottunk le. Visszajövünk, mindenki érző, hogy ez kicsit most meg tudok élni, jövünk vissza egyszerűen, jövünk. Játsza egy Gyöngyösön, aki tényleg mindent megtett, és ő sikerült is nekik. Ugye nekik mindegy igazán, hogy volt időzőjön ez a meccs, hogy most bejön, vagy nem jön, tudnak nyugodtan játszani, nyomás nélkül. Nekünk kellett volna megmutatni. Nem sikerült, nagyon sajnálom. Én is úgy éreztem, hogy több olyan szituáció volt, amin lehet, hogy más lehetett volna. Igazán mindegy is, sokat hibáztunk szerintem elő is. A védekezésünk nem volt acélos, kapus teljesítmény, nem tudom milyen volt, ezek már csak számok. Sajnálom, hogy így alakult, sok sikert a Gyöngyösnek, a továbbiakhoz. Nagyon sok meccsünk van, azért tudom, hogy remélem, hogy fogunk tudni javítani. Köszönjük szépen az értékelést. Folytassuk a hazai csapattal, Bíró Balázs vezetőedzővel elsőként. Azt mondtuk a mérkőzés előtt, hogy ez a kézilabda ünnepe lesz, de az eredmény tette igazán azzá a mai napon. Mi volt a titka, a kulcsa a mai sikernek? Hát már nagyon sokat elmondtuk, és köszönjük szépen a gratulációkat, ez nagyon sokat elmondott ebből a Krisztián, és egyáltalán gondoljuk, hogy mert ez az eredmény alakult, akkor mi most azáltal, hogy Szegeden kikaptunk, hogy nyertünk, akkor egyszerűen senki nem gondolja. A mérkőzés megelőző körülmények összessége tette lehetővé, hogy egyáltalán legyen
versenyszer. Ezt mindenki tudja, aki kicsit is állisan látja ezt a szituációt. Borzasztó nehéz az, hogy ő szintén a... Én mondhatom a játékosai védelmében, hogy borzasztó nehéz az, hogyha az ember két napra játszik 8-9 mérkőzést, egy olyan hőfokú, 5. helyen folytatott meccsén az Európa-bajnokságon 5 játékosa volt ott a Szegednek, és utána idejönnek, és el kell kezdeni edzeni, egy teljesen más hőfokban kézzabdázni, más tétér. De ezt mi tudtuk nagyon jó, hogy az élet így dobta ezt a szituációt, ebben lehet sanszunk. És azt szerettem volna a játékosoktól kérni, hogy egyrészt diktáljunk tempót, mert ha így dobta az élet, akkor mi megpróbáljuk ezeket a körülményeket kihasználni, egyrészt diktáljunk tempót, másrészt ha jutunk odáig, akkor nyilvánvalóan a végjátékban próbáljuk okosan kézilabdázni, meg az, hogy nagyon fontos, hogy a kapus teljesítményünk egy ilyen meccsen nem lehet gyengébb, mint az ellenfélé. Minden körülmény összeállt ahhoz, hogy ezt a mérkőzést nyíltá tegyük, és az, hogy kibírjuk. A mi szintünkön az egy óriási nagy dolog viszont, hogy az én játékosaim viszont, amikor X-es körüli volt a szituáció másik fél középső harmadában, vagy gyakorlatilag, nem tudom, 20-16 után, akkor onnantól kezdve nem törtek meg. Ez a mi szintünk egy hatalmas dicséret, mert olyan emberek álltak a túloldalon, akik nem csak papíron, a gyakorlatban is jóval jobb kézilabdázók külön-külön, de ez a Krisztának egy iszonyatosan nehéz helyzet. Szóval én most nem akarok itt tényleg magyarázkodni a győzelem után. Borzasztó büszke vagyok a csapatomra, borzasztóan örülünk ennek a győzelemnek. Iszonyatosan nagy lökést adhat ez nekünk a tavaszra, és iszonyatosan örülök, hogy a játékosok nagyon sok olyan hibát kijavítottak a tavasz, vagy az ősszel elkövetettekből, vagy akár most januárban is elkövetettekből, ami után ez az eredmény kijött. De helyén kell, ma még nem biztos, ma még azért engem is elfognak mindig biztos az érzelmek, de holnaptól azért nyilván helyén kezeljük ezt a dolgot olyan értelemben, hogy tudjuk, hogy hol a helyünk ezen a polcrendszeren, és hogy hol a Szeged helye. Tavasszal fogják még látni ezt a Szegedet, nagyon gyönyörű bélyegyőzelmeket adatni. Ma a körülmények olyanok voltak, hogy volt sanszunk, mi meg ezekkel a körülményekkel tudtunk élni. Ez a miénk dicsérete, és mondom még egyszer, az ellenfélnek az a 10 pár játékosa, aki megmutatta január közepén, hogy mire képes válogatott szinten, attól azóta játékosokat nem kell elvenni. De ma ez a szituáció volt, mondom még egyszer, nekik a külön is szeretnék, bár személyesen elmondtam, de szeretném most is az Európa-bajnokság jutott teljesítmény közgratulálni, mert óriási dolog volt, nekünk meg a srácoknak azért, amit itt ma elértek, és mondom még egyszer, nem bízom benne. Nyilván itt most mondhatnám azt, hogy ez az egész akkor ér valamit, hogyha jövő héten nyerünk a Plernél idegenbe, de én nekem azért ez most felkerült az edzői pályafutásom egy nagyon magas polcára. Borzasztó büszke vagyok, mondom még egyszer a fiúkra, köszönöm nekik ezt a teljesítményt. Nyilván a Szegednek további sok sikert kívánok minden szinten, mert ők jóval magasabb célokért fognak küzdeni, mi meg dolgozunk azért, amit elkezdtünk januárban. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük az értékelést, sok mindent elhangzott már. Hegedűs Márkhoz, a gyöngyösiek csapatkapitányához fordulok. Másodszor sikerült ezt a csodát végrehajtonotok. Hogy éltétek át a pályán? Hittetek-e benne a meccs előtt, közben, és utána elhiszitek-e már? Üdvözlöm a nézőket! Hát nagyon nehezen fogom fel még most is, hogy ez másodjára is sikerült, de úgy jöttünk ide, hogy miért ne. Tehát egyszer már sikerült, és tényleg amit elmondtak előttem, hogy a körülmények, azt ki kell mondani, nekünk álltak. Most fölvesszük azt, ami leesett a földre, és azzal megpróbálunk dolgozni. Mi fölvettük, dolgoztunk vele, de ez elég, hogy a szurkolótábor nélkül nem sikerülhetett volna. Nagyon jó érzés ilyen közönség előtt, teltház előtt játszani, úgyhogy szeretném nekik megköszönni. Én is szeretnék gratulálni a szegedi EB-n szereplő játékosoknak a teljesítményükhöz, és a edzőbának meg boldog napot kívánni. Köszönjük szépen! Mindkét csapatnak további sok sikert kívánok!